A mai napon el fogunk indulni Párizsba. Az első úti célunk az Bécs, az mindjárt egy 167 kilométerrel kezdődik, és nagyjából ilyen 120-140 kilométereket fogunk megtenni naponta. Egy pihenőnapot tervezünk Strasbourgban, amikor is szeretnénk meglátogatni az Európa Parlamentet, és aztán utána megint egy hosszabb szakaszunk következik, és ha minden jól megy, akkor augusztus 26-án célba érünk Párizsba este, és utána a paralimpia megnyitót szeretnénk megnézni, és egy kicsit néhány napot eltölteni Párizsba. Az a célunk ezzel, hogy fölhívjuk a figyelmet a paralimpikonok teljesítményére, arra, hogy bármilyen korban, bármilyen életszakaszban sose késő a sport fele fordulni, egészségesen élni és célokat kitűzni. És igazából ezt kívánjuk mindenkinek, hogy találja meg a célját az életbe, és hát természetesen nagy-nagy köszönetet szeretnénk mondani mindenkinek, aki valamilyen módon hozzájárult ennek az útnak, ennek a túrának a megvalósulásához. Magánemberek, cégek, szervezetek, bárki, bármivel, amivel hozzájárult, akár csak azzal, hogy gondol ránk, hogy szurkol nekünk, és mi igyekszünk erre rászolgálni, hogy jó hírét vigyük a városunknak, akár a településünknek, ki ahonnan jött.